Nos, üdvözlök mindenkit! Azt fogom megmutatni, hogy hogyan tudunk berakni úgy készüléket, hogy az alap szerszámgép posztprocesszor nem tartalmaz készüléket. Többféle módja lehet, én egy sajátosat mutatok meg, amely azzal kezdődik, hogy megrajzoljuk magát a készülékünket. A problémát általában az okozza az Edgecamnél, hogy a tokmányt ő mindenáron tokmánynak akarja definiálni. Ebből következően, hogyha egy marási környezetbe egy tokmánykészüléket rakunk be, akkor az nagyon sokszor nem úgy áll, ahogy mi szeretnénk. Ráadásul vannak olyan posztprocesszorok, például ilyen példaposztprocesszorok is, amelyekben a tengeirányok teljesen másképp állnak, mint ahogy a Edgecam a tokmányt értelmezni szeretné. Ugye az Edgecam azt akarja, hogy a tokmány, az eszterga tokmány, az az Z-tengellyel párhuzamosan áll. Vannak szerszámgépek, amikor a tokmánynak az A-tengellyel kell párhuzamosan állnia. Meg lehet oldani úgy is, hogy berakjuk a tokmányt a programba, és utána munkasúkokkal operálunk, de én azt vettem észre, hogy nem mindig forgatja el, nem úgy a szimulációban, nem úgy értelmezi, mint ahogy azt értelmeznie kellene. Ezért egy másik utat fogok javasolni, vagy megmutatni, ami biztosan működik. Na nézzük. Tehát az első lépés ugye, hogy megrajzoljuk a tokmányunkat. Ezt én már megtettem, megrajzoltam, parametrikus tokmányt rajzoltam, amiben be tudom állítani előre az alkatrésznek a méretét, és akkor ettől kezdve olyan átmérőre fogja nyitni magát, amely átmérőre ki kell nyitnia. Ezt mindjárt megmutatom, nagyon egyszerű kis tokmány valamit rajzoltam, ami nekünk most erre teljesen tökéletesen meg fog felelni. Jó, tehát itt van a tokmányunk. Ugye alapvetően táblázatvezérelt tokmányt rajzoltam. Ugye ez egy normál tokmány. De ha akarom, akkor ugye egy fordított pofátosat is tudok rajzolni. Ugye paraméterrel vezérelhetem a beállított átmérőt. Frissítés után ugye meg is történik a tokmány frissítése. Tehát a következő lépés ugye a beforgatás, hogy a tengelyek jól álljanak. A posztprocesszorunkban ugye az A-tengely, azaz az X-tengely, a forgás, másodlagos forgás tengelyt fogja jelenteni, a B-tengely pedig ugye az elsődleges forgás fogja jelenteni. Nekünk úgy kell beállítanunk, hogy az alkatrészünk hossztengelye az X-tengellyel párhuzamosan álljon. Be lehet forgatni például a beforgatással, választjuk ki mondjuk ezt a síkot, ez lesz az XY sík, azaz erre merőleges lesz majd az a sík, ami az Z-tengely irányt adja. Jobb klik, kiválasztjuk a tengelyt, az X-tengely irányt, az legyen mondjuk ez a tengely. Már látszik, hogy most már akkor nagyjából úgy áll, ahogy mi szeretnénk. Jobb klik, és hogyha a nullát meg akarjuk adni, akkor természetesen azt is megadhatjuk még, hogy hol legyen a nullája. Befejeztük ezzel, a beforgatás ugye megvalósult. Következő lépés ezek után az előgyártmánynak a létrehozása. Hát itt az előgyártmány illesztése nyilván nem működik, hiszen varázs esetén ugye az XY tengelyre gondolja ő a felhelyezett munkadarabot, ennek megfelelően a körül próbálja meg körbe rajzolni. Már nem jó. Ugye itt elkezdhetnénk játszani azzal, hogy kiválasztunk egy olyan munkadarab síkot,
ami megadná az Z-tengelyt a felület normálisára, és úgy hozunk létre egy automatikus előgyártmányt. Működik ez a megoldás is. Én egy sokkal hagyományosabb régi megoldást mutatok. Előgyártmányok, készülékek, ugye előgyártmányt akarok létrehozni, henger alakút akarok létrehozni. Kiválasztom a két pontot, ami megadja az előgyártmánynak a tengelyét. Legyen ez az egyik pont. Aztán legyen mondjuk ennek a körnek a középpontja a másik pont. Adjak meg egy sugárnakolót. Hát bármelyik külső sugárértéket megadhatom, hiszen ezt át tudom írni. Ugye, hogy egy dupla klikket rárakok, akkor felugrik a szerkesztés, és ugye 40-es átmérőre állítottuk be, tehát 20 mm-es sugárral létre tudom hozni. Elméletileg akkor itt szemből látszik is, hogy szépen illeszkedik a tokmány, fogja a munkadarabot. Jó. Nyilván a rágyást akartam volna hagyni, akkor oda az elejére meg a végére beírtam volna, ennek most számunkra semmi jelentősége nincsen. Következő lépés ugye a készülék definiálása lesz. Ugye megint csak nem adatbázisból, ugye meg vagyunk rajzolva, tehát készülék kiválasztása fog következni. Kiválasztjuk az elemeket a készülékhez. Illetve még egyet. Ha megvannak a készülékeink is, ugye az alaksajátosságokhoz, ha oda megyünk, akkor látszik, hogy 2 darab készüléket jelenített meg. Igazából az egészet egybe is lehetne, csak azért csináltam 2 készüléket, hogy más-más színnel tudjam majd jelölni a készülékeket. Például ugye az első a tokmányok, azok legyenek, nem tudom, ilyen sötétebb színűek. Legyenek sötétkékek, a teste pedig legyen mondjuk ilyen porcelánkék. Jó. Tehát megvan a tokmányunk, megvan a munkadarabunk, megvan az előgyártmányunk, ettől kezdve választhatjuk a maróprogramot. Egy példafájlt fogok választani, ezt a Sample Mill Vertical BL Rotary Millimétert, így CP-t. Én most szerszámkészletet nem hozok létre. És ugye ebben a koordinátorrendszerben szeretném elhelyezni, hogy most áll a felül koordinátorrendszerben fogom elhelyezni, és minden más maradhat úgy, ahogy van elméletileg. Jó, be is raktam a munkadarabot. Ugye onnan látjuk, vagy onnan tudjuk, hogy ez a tokmány, ez itt nem parametrikus, nem lehet nyitni, zárni. Az egész igazából ebből indult ki, hogy hogyan tudjuk beállítani, hogy a szimulációban is jól nézzen ki. Hogyha átmegyünk ugye a megmunkálások ablakra, akkor a gépfelépítés ablakban, vagy akinek nincsen meg a gépfelépítés, akkor az ablakok gépfelépítés beklikkelve fel tudja hozni. Itt ugye az A tengelyen egy csak, ennyi szerepel, csak a neve van, és látszik, hogy ez egy test. Tehát ettől kezdve ugye őt nem tudjuk nyitni, zárni, nem tudunk vele csinálni semmit.